harmadik osztályosaiból álló, és csak lányokból álló egy kis kórus fog nekünk népdalokat előadni, mégpedig hortobágyi népdalokat. Citerán fogja kísérni őket Nagyné Komor Anna és Hajdú Alexandra. Aki a népdalokat betanította, az Nagyné Komor Anna és Szabó Andrea. Fogadják nagy szeretettel a gyerekeket, és élvezzék a kis gyerekhangoknak a csodálatos hangzását.
férfiasan komoly fiatalembereknek, és azoknak az igazán szép, hagyományos ruhába öltözött kislányoknak. Akkor várjuk a produkciót.